Mikor megalkottuk a Nemzeti Vidék Stratégiát, annak alaptétele volt, hogy az agráriumnak nem csak az a feladata, hogy egészséges és jó minőségű élelmiszerrel ellássa az országot, hanem ezzel teljes egyenrangú feladata, hogy az agrárium, mint a természet karbantartója, az fenntartsa a jó környezeti állapotot, ha úgy tetszik, a teremtett világot. És van egy harmadik feladata is, hogy a vidék közösségeinek megmaradásához is járuljon hozzá. És én úgy vélem, hogy ez a második elem, a környezet támogató elem, ez egyre erősödik. Lehet látni az Európai Uniós támogatási rendszerben, hogy hogy súlyozódik át a támogatás ebbe az irányba. Akár a zöldítés nézem, 30%-át most már a közvetlen támogatásoknak a zöldítéshez kapcsolódóan kapják a gazdák, és ugyancsak 30%-os rész az a kettes pillérben, a vidékfejlesztésben, ami ahhoz kötődik, hogy hogyan járulunk hozzá a klímaváltozáshoz, ahhoz való alkalmazkodáshoz, illetve a környezet megóvásához. Szerintem ez az irány csak erősödni fog.